nem is olyan régen beindított helyi teadélutánok, ahol találkozhatnak polgármester asszonynal, nem a virtuális valóságban fognak áthelyeződni, hogy kivetítőn látják polgármester asszonyt, amit éppen Teáti Sziges elmondja a véleményét egy kérdésről. Tehát ezek húsvér valójában működnek. Hogyan foglalná össze az eddigi teadélutánok, mennyire sikeresek, milyen irányba mutatnak? Egyébként éppen ez volt a cél, amit most is említettél, hogy ne csak a virtuális világban találkozzunk, és egymást nem ismerve írjunk kérdéseket, válaszokat, hanem az volt a cél, hogy akár azok az emberek is, akik nincsenek egy véleményen, itt barátsággal, megértéssel tudják elmondani a saját véleményeiket, érvelhessenek. Ennek érdekében se a kamerát, semmit nem viszünk be, hogy mindenki szabadon elmondhassa, és ne feszélyezze, ne zavarja az esetleges felvétel. Én azt gondolom, hogy az eddigi tapasztalatok azt mutatják, hogy sikere van, és szükség volt erre. Én akár már korábban is szerettem volna elkezdeni, de valahogy egyszerűen úgy szalad az idő, de szeptember óta működik, tehát most már 8. hónapja lesz. Igen. Mindenféle területet érintettünk, a Nagykovácsi közbiztonságától kezdve, a Békástó környéki kérdéseket, problémákat, tehát ilyen nagyon helyi, nagyon lokális problémáinkat, a lakosaink számára nagyon fontos kérdésekről beszélünk, például a költségvetést is. Először volt az, hogy Nagykovácsiban a lakosság számára is lehetőséget biztosítottunk, hogy egy ilyen tea délutánon elmondják a költségvetéssel kapcsolatos kérdéseiket, véleményüket, javaslatukat. Ott, akik jelen voltak, ők maguk is rájöttek, hogy azért eléggé be van szűkítve a mozgásterünk, hiszen vannak a kötelező dolgok, vannak az intézményfenntartások, és egyszerűen olyan kevés lehetőség marad, amiben szabadon dönthetünk a fejlesztésekről. De ez is fontos, hogy ezzel tisztában legyenek az emberek, és tényleg bármilyen kérdést meg tudunk ott vitatni, és általában együtt találjuk ki, vagy pedig volt már olyan is, hogy írásban, szóban érkezett javaslat, hogy a következő tea délután szóljon erről. Egy ilyen közvetlen hangulatban, amikor leülünk közösen, teázunk, és oldott légkörben beszélgetünk, még ezek az élesnek induló kérdések is valahogy megenyhülnek, illetve hallva a válaszokat, kiderül, hogy esetlegesen nem is az az ok, amire a kérdésfeltevő gondolt, vagy olyasmi van a háttérben, amire nem is gondolt, és én azt gondolom, hogy talán ezek az ellentétek is enyhülhetnek, erre is jó ez a tea délután.